ez egy olyan kérdés, amire én sem tudom a választ. Kezdett bomolni alattam a lomb. Csak egy szeplinget dobjál már majd. Vagy dobjon már majd nekem. Mert ez vicces. Előbb dobott egyet, majd... Mármint, hogy 4-et, pontosabban, mert 4 kell. Még 2, még akárhány. Lákkos cuccal ütöd? Nincs, van lakkos tudszom? Aha, Szilki. azzal Ez lak. ütöm. Lakkos kasza, pont ezért van lakkos kaszám, hogy szeplinget tudjak gyűjteni. Ezt egyébként már akár vehetnénk is. Ezt veszem is, csak te nem tudsz Ó, róla. zsír. Hát van akkor egy szeplingem. szervusztok, ti Hát. vagytok a nézők, nagyon üdvözlünk benneteket, mint nézőket. Kapcsoljátok ki a webkamerákat, mert oda látunk. És mindent tudunk rólatok. És Igen, hol vannak a beszéltünk szeplingek? anyátokkal és a tanáraitokkal is. Hát mi ez az eredmény? Hogy néz ki ez a bizonyítvány, kérlek benneteket? Vagy mi lehet ez az eszméletlen kevés fizetés? Ez borzasztó. Ha már ott tartotok. Ja, ilyen lúzereket néztek, akik Minecraft-tal játszanak. És Ja a nem, YouTube... nem lúzernek hívják, geekek vagyunk, most jut Vagy eszembe. igen, gyíkek. Gyíkok. Gyíkek? Vagy gyíkek? Na most már kikapcsolom a mágnes, szerintem már elég cuccom van tőled is. Hát szívesen. Az igen. És a többi 6 hú jön neked is, nem? Hát rendes. Na tudod ki fogja? Látod milyen figyelmes vagyok? Hát igazán rendes, hallod? Meg se tudom neked ezt hálálni. Van még egy szepling, már csak Tényleg kettőt, ja. a szerepjátékhoz van kedved, hogy már buzeráljak téged is ezzel? Hát most per pillanat nem hiszem, mivel nincsenek olyanok, akik felnézhetnének ránk a szerveren. Na jó, de hát ilyenkor lehet örömteli karakteralkotást csinálni. Hát nem vagy eléggé geek, nem tudod milyen a szerepjáték. Hát... Nem akarod kipróbálni? Hát Igen, köszi, egy köszi, érzés. köszi! És az kiszedi alólam a első lobokat. ingyen van. Hopp, ott is van szepling, ott is van szepling, az az enyém. 7, 8, Én most már logokat bontom, mert már unom és... Király! Lehet egy Ezt csomó persze majd szeplingem. mind kidobjuk, mert ezt ugye kreatívban adtuk hozzá, tehát nem fogjuk ezt felhasználni. Ne, A te nem fogod hivatalos felhasználni. vélemény az lesz, hogy ezt utána később találtuk az Overworld-ben, ehhez mit szólsz? Oké. Hú, 33 szepling, hú, zsír. Akkor visszakapcsolom. Ja, nekem is van már 50, akkor nem. Hát, tartsd meg, jó? Kiegyezünk döntetlenbe. Ó, és nekem van favágás skillem, tehát nekem dobott logot is, Nekem nincs. illetve planket, meg sticket. Woodcutting, woodcut. Jól Aha. van, fiam. Sikerült Hát az angolosan. kezdéshez baromi jó, mert mondom, planket is dobott. Hát nekem a Egyebek is. defense-em van 20, miningon 46, többim meg 0. De itt nem lehet, hogy egy kicsit átüti majd a faladat itt, ezen a részen? Hát megoldjuk. Nem hiszem amúgy. Nem tudom. Jaj, Lehet. basszus, össze kéne dobni már egy jó páncélt. Hát és tényleg, végül is. De ide akarom valahol az ajtóba. Mindegy, olyan lesz ez itt most. Ó, Más nem, akkor oxigén termelek majd a világegyetembe is. próbálják megigényelni otthonról egy kis bómilt a rendszerből. Hát, légy oly kedves, igen. Akkor egy kis türelmedet kérem, mert fel kell Én repülnöm meg- hozzá. Hatótáv az még szar. Pedig Szar, bedupláztam, igen. hogy 64-re működjön. Mm. Én is azt fogom majd Tudod, valamikor. én azért a konfigot is átállítgatom. Na! Nézzük, Bone. Meg ha már ott vagy, akkor dörtöt is hozzá már magaddal egy. Füveset vagy fű nélkülit Tök parancsolsz. mindegy, amelyiket nem sajnálod tőlem. Kinőtt az egyik! Így, já, de jó. Sajnos nincsen dörtöm. Hát az kizárt dolog. Azt mondtad, hogy amelyiket nem sajnálom tőle. Hát, köszi. Jó van, oké. Működik a vitorlázókám. Tényleg én néztem, na, szóval Hát? Szigor ajánlotta a Ethosnak a videóit, és ők egyfolytában használták ezt a hang glidert. És baromi gyors volt. Ah, Tessék. semmi, csak per pillanat látványosan kínlódok és ezt fel is veszem. Dobjam ide neked a dört? Dörtöt, igen. Á, Dirtet. benne van a ragozás, minek külön mondani. Ja, igen, ez már olyan.
Egyébként így esetleg a kezdéshez adhatunk ilyen tanácsokat. Mint pedig. Hát én nem tudom, mert már régen kezdtem. Elfelejtettem már. Én egyből úgy szoktam kezdeni, hogy Igen? lekuporodok a föld alá, és ott szedek magamnak szenet, aztán szedek vagy készítek pontosabban magamnak torcsot. Aha. Miért lett ilyen furcsa kinézete a Dirtnek? Én nem tudom. Hát, te már olyan vagy, aki nem tudja. Hát de nem már, mert nekem nincsen csizelem. Mindegy. Mindig legyen nálatok csizel, újabb jó tanást ad a új játékosoknak. Igen, igen. Na, Főleg, hogyha normál közelbe vagytok, akkor még de egy hogy már, hát rendszer így is el segítek kell. neked, a vizet Hát? is toltam fel, miről beszélsz? Eszméletlen aranyos és rendes vagy. Lecseréljem obszidiánra, amíg nincs itt. Hát eszméletlen aranyos és rendes vagy. Ó, és kinőtt a fám. Hát mondtam, hogy kibombileztem és megúsztad. Igen? Hát jó, Nem, én nem elhiszem. mondtam? Szerintem Majd csak meglátjuk. akartad. Eszméletlen, fantasztikusan jól néz ki, mikor ez enyém a piros szektor, és bemegyünk egy hatalmas nagy kék fa. Mutattam már neked a barátodat? A barátodat? Igen, igen, igen. Ne aggódj. De amúgy láttam már, hogy összeszedi a dolgokat. De a nevét nézd meg. Ja, azt nem láttam még. Na, hát jössz vissza. Lakodalmas Lajos. A láda. A kis Rímel. biapapos. És ez különösen messzenék szerverén baromi jó. Mert egy gyémánt kell hozzá, semmi más extra, és megy veled egy láda, semmi baja nem esik. És most már utánad is teleportál, hogy észrevettem. Az vicces akkor. Hát így elmentem nagyon messzire, be volt ragadva való, és hirtelen oda rohant hozzám tök messzire, gyorsan. Minionoknak kijavították már azt a hibáját, hogy eltűnnek néha. Vagy volt az automód frissítés vajon? Hát... eltűnnek néha, de általában, hogyha közelükbe sertepertélek és korbácsolom őket, akkor nem, meg azt hiszem pont olyan messzire ásnak vízszintesen, amennyit betölt a player. Tehát hogyha én úgy szoktam, hogy 4 irányba szétássatok velük, nagyjából középen maradok és visszajönnek. Aha. Vagy hogyha mit tudom, elküldöd őket egyik irányba vízszintesen, akkor arra felé menjen lefelé, meg fölfelé, hogy elkezdesz kalamolni a barlangokban. Megpróbálom észbe tartani? Na, ilyen nálam mindig szeplingek. minden van, ezt annyira szeretem. Hát én is szeretném. Ide kell 2 ilyen sapling, ez jól fog kinézni, én látom. Tehát a interiört ezt te tervezed? Ez nem Próbálj tudom miért ez a mindig úgy- bokor, ez igen? eszméletlen módon tetszik. Ez jól néz ki tényleg, ez mi a tököm? És ez itt terjed is, vagy csak leszetted a levelet? Szó sincs ilyesmiről, leültettem egy bokrot. Egy saplinget. Ja, De és nekem így nő tetszik. ki. Aha. De itt is van egy még fent. Figyelj, a filmeik azok jók, úgyhogy... Ez nem mondom ki mi a neve, ez az Extraviamus. XL adja. Aha, hát kimondtad. Hát, az a japanese. Na, boldog vagy? Japanese, mondd így. Japanese, majd majd kivágom. El fogod Sok felejteni. Hát simán, ahogy én magamat ismerem. Ja, ez lesz az. Csak az idegesít benne, hogy rózsaszín a lombkorona. Na, kinőtt magától. Jól, oké. Potyogunk. Kipróbáltam rajtad a villámszóró pálcán? Hát, pont kérni akartam. Na, nem működik. Hát, Ja, de de. igen. Használ? Használ. Elmúlt az isiász a hátadból. Köszi. Szívesen. Wow. Ó, kezdek alakulni. Mondtam, hogy kinőtt magától, épp az imént. Láttam. Azt tudom, csak nem azt hittem, hogy másik bokor nőtt ki hirtelen. Ajjajajajaj. Bevilágíthatom a vetésed, mert így nem nagyon fog teremni. Hát, légy oly nedves. Kedves. Of course, my friend, of course. Yep. Csak de nézz rám közbe, kérlek. Hát jó.
tisztított technológiát is használok néha. Hát te olyan vagy tényleg. Ah, Hát... Lol. igen, A dörtöt tudod, hogy meg lehet csizellel változtatni. igen. Az egyik dörtre az van aláírva, hogy Happy Dirt. Istenem, boldog. És ez hogy néz ki? Hát írd Van be, neki valami extra kinézete? hát írd be ott az EMI rendszer keresőjébe. Mit akartam, jöjj ide? Még hiányzik. Valami vetés, nem tudom, Van cobblestone, amit fent. Hát, ügyes vagy. adjak? Az pont van Nem, nálam. az itt van, nem. Itt van, sok. Meg Pitty. akármilyen fa, de lehetőség szerint ne ilyen, akár mondjuk ilyen. Hát ezt jól megaszontam. Jól néz ki ez a színes fa. Azt hittem mondjuk, hogy ez is olyan lesz, mint a... Melyik is az a Die Trees-ben van talán? A Rainbow Tree, ami... Ó, a vetésed mögött is kinőtt egy cucc, úgy néz ki, mint egy jegenyefa. Aha, Cypress. Nem rossz ez a Extra Biomes Cell. hát nem. Lehet egy fagyűjteményed. Amúgy is lehetett volna Natura is ad be szerintem fákat. Azt ott lebontsam fönt azt az aszteroidát? Nem, az mármint milyen az? Ja, azt nem, az még egyenlőre ott marad. Majd még És ha belülről kibontom, úgyhogy ne látszom, hogy... Még kell neked is ilyen? Ja nem, csak gondoltam segítek rajtad, megszabadítalak tőle. Szóval neked is kell olyan. De hogy ugye. Egyébként elvileg szabad égnek kéne lennie a ház fölött, azt hiszem, hogy tereljen bele falusi. Tán, de ahhoz nem értek annyira. Azért nem gyűnek. Mert Ez a még nekem volt Crayfish két mod, ez nagy falusi. csalódás volt. Jaj, oké, csizeles dört azt nem lehet megkapálni. Én meg itt Tudom. nézem, hogy mondom, ezzel az egyel mi van. Úgy, oké. Igen. És akkor hozom a burgonyát, illetve a A repát. lépat? Lépárt, já. Carrot. Oh. Carrot. Hát abból csak 17 van. Nem baj. Majd lesz még 17 000 is. Meg potato. És a fák közé mit szólnál, hogyha berejtenénk egy ilyen automata lézertúretet? Ha valakit mászkál és nézegeti a fákat, akkor széjjel gyilkolja. Hát Ha? én nem vagyok ilyen gyilkos hajlamú. Tudod még valamit segíteni? Persze. Jó. Csinálj nekem NPC falukat tök randomszerűen itt. Normális NPC falukat. Olyan házakat. Építsek valami olyat, amiben buzog az életöröm. Hát te inkább az NPC, mint az életöröm. Hát jó, próbálok. Hát, de olyat, amit én is Mit le tudok szólnál, hogyha rombolni. csinálnék egy gigantikus robot meghajtású falusit, aki üvöltve taposná el a látogatóidat? Hát ha te ezt megcsinálod, és itt megtanítod vele, hogy nekem pontosan itt az ajtómba álljon, és engem engedjen be senki mást, akkor egész Én nyugodt csinálok szívvel egy ilyen ráfagyom. mókás óriási kerti törpét, ami úgy néz ki, mint egy vidám és aranyos bobót. És akkor, ha valaki közel megy hozzá, akkor beleesik a csapdába. Nem, én azt akarom csinálni, hogy ha nem vagyok Igen. itthon, akkor tudod, ilyen player detektorral, mint Sosi. Nem vagyok itthon, akkor itt... Akkor itt- kizár. Igen, akkor egy az, hogy kizár, kettő, meg hogyha közel akarnak jönni, akkor itt teljesen széjjel nyílik ez az átjáró itt, Aha. és kiesik mindenki az édes jó. Ja, mert befelé menet mindig érzékelem a kattanást, tudod, hogy benfelejtetted a rejtett pressure plate-et. Nem ok nélkül, De akkor ennek még lesz haszna, úgy de érzem. ez bizony. Nagyon dicséretes a gondolkodási sémád. Kinőtt a másik bokrom is, és eszméletlen jól néz ki. Büszke vagyok magamra. Na nézzük, mi kell egy falusi házhoz? Kell valamennyi cobblestone. Hogy állok üveggel? Azt észrevetted amúgy, hogy ha megnyomod az E betűt, akkor a... Lent a szíved felett, ami van tudod, ez ami mutatja, hogy mennyi páncélod van. HP? Igen?
illetve a Hunger Bar is eltűnik és ilyen fekete csík lesz helyette. E betűt? Aha, hát hogy normálisan belemész az inventoryba, vagy Hát az a bármibe probléma, belemész. tehát, hogy én minden billentyűt definiálok, Hát akkor inventory. és így a térképem üzemmódja. Inventory? Hát tudod, a Ja, kis a mi... páncél meg a kaja, aha, Igen, tényleg. igen. Jaj. Szerintem összeesküvésről van szó. Hát igen. Megbuheráltad a kliensemet, én ezt tudom. Herburációt követtem el, bocsánat. Azt a szeplingekkel szoktál, nem? Azzal is. Na nézzük, Bone Meal az még... Nem, azt inkább itthon hagyom. 5 is. Hopp. Van egy csomó cobblestone, gaspén és még fa kell. Na de milyen fából is készüljenek azok a házak, hogy Oakwood. kellene rondák legyenek? Köszi. De hogy Oakwood, ugyan már. Annyiféle Köszi. woodon van, miért pont Oakwoodot hoznék? Hát... Mert én láss. azt kértem. Mindegy. Ha? Majd meglátod, hogy hibás volt az elképzelésed, és rájössz, hogy igazán volt. Hát. Nem. És akkor lerombolunk mindent, de jó lesz. Bejön a Log. köbön. Na, én nekem szükségem van egy Aquos Accumulatorre. A Twitch logból azért csak nem fogok dolgozni. Aquos. Hát jó lenne egy picit gyorsabb lenne a neje, annak örülnék. Hogy tudták így leírni az Aquos Accumulatornek a nevét? Az Aquos... Hát gyanítom, hogy úgy kell írni. Hát, szinte biztos nem. Ezt tehet róla. Én tudom, hogy nem így van. Nézzük csak, Usage. Szeretném látni. Nem fogod. De igen. De nem. De majd meglátod, hogy mégiscsak te. Vigyázz, mert rózsaszínfából fogom készíteni a faludat. Hát, pont kérni akartam. Nézem, hogy a boszorkányfák. Ez uncsi. És ez. Állj, ennek a fának milyen legyen a ez. logja? Logikus. Haha. Ah, Fán, cobblestone-on, üvegplénen és máson kívül nem. Szokott lenni valami berendezésen kívül egy házban? Kívül? Stone slab, néha tudod. Ja, sima kő? Nem, stone slab, sima kőből slab tudod. Jó, az van nálam. Oké. Általában már nagyon korán kezdem azt, hogy nem egy stack cobblestone-t hordok magadnál építéshez, hanem sima követ. Nem szúrják ki annyira jól, hogyha egy barlangban kell csinálnom valamit. És viszek egy tojást. Letoltak a tyúkjaim.